parkour az egy akadályfutás. Hát azt mondják, hogy A-ból B-be eljutni leggyorsabban, de már annyira sokrétűvé vált, hogy nehéz definiálni. Egy haverom hívott el edzeni 5 éve, és hát lementünk ugrálni Margit-szigetre, aztán megmaradt, megtetszett. Rájöttem, hogy ez az, amiben így ki tudok teljesedni. Szerintem ez minden emberben benne van úgy elfolytva, és akkor, hogyha ezt így nem adja ki magából, ezt nem csinálja, akkor úgy nem tud egész ember lenni. Erre alkalmas a testünk, erre tökéletes. Vannak kisebb-nagyobb sérülések, általában boka, ficamok, rándulások, ilyesmik, illetve hát ugye csuklónk az, ami nem szokta néha bírni. Van egyes esetekben egy ilyen vészhelyzeti terv, tehát hogyha mondjuk nem sikerül az ugrás, akkor mondjuk visszaesel, és akkor megfogod magadat egy ilyen mászó pózba. Amikor egy kezdő parkouros ezt át akarja ugrani, illetve még ezt nem ugrotta át, és ez lesz az első alkalom, akkor elmagyarázzuk neki, hogy itt nagyon jó a fogás. És ez így is van. Mind a két oldalt nagyon könnyedén itt rögzíteni tudod magad. Illetve, hát itt nem egyenes az érkezés, erre oda kell figyelni, mindenképp tapadós cipőbe érdemes, az enyém az most nagyon csúszik, szóval ez most pont nem alkalmas rá túlzottan, de mindegy. A fogás az mindenhol ugyanaz, itt, illetve ezeken lehet haladni. Kicsit rozsdás, de megbízhatónak tűnik. Elég régóta használjuk. Most nagyon keresem, hogy mivel foglalkozhatnék. Leérettségiztem, és most szeretnék valami főiskolára majd jelentkezni. Én ezt szeretem csinálni, és ez nekem már elég. De szeretném igen kamatoztatni a tehetségemet esetleg filmekben. Elkezdtem kaszkadőrködni mint 1 hónapja, és remélem, hogy fényes jövő elé nézek. Télen általában tornászterembe edzünk. Hogyha például dupla szaltót szeretném megtanulni, akkor azt úgy általában nem kint füvön szoktuk eldobni legelőször, hanem szivacsgödörbe, illetve szivacsra. Ott fogsz helyből oldalegészelni? Annyira lesz a ráfutás? Nem lesz elég. Nincsen edző. Ez több szempontból is rossz, tehát sok sérüléshez vezet ez, hogyha úgy kezdő az ember és leugrál mindenhonnan. Közben pedig fizikailag erre nem felkészült. Én szerencsés voltam, mert régiekkel kezdtem el, és ők megmutatták a jó technikát. Meg lehet csodálni nagyon szép látványosságokat, teljesen más perspektívából. Ez az, amit így nagyon szeretek ebben a sportban. Hülye vagy basz? Tudom, csak nekem ez hétköznapi. Kiesel, akkor mi van? Hát de nem esek ki, figyelek. Tényleg, ne félj. Jó, oké, munkád minden, úgyhogy megyek is akkor. Köszi. Jó, persze, mindenképp. Mindenképp együtt jár ezzel a veszély, tehát hülyeség lenni azt mondani, hogy nem. Tehát 10 emeletesek szélén sétálunk, meg 20-30 méter magasban minden nap, tehát veszélyes. De talán ez is benne jó, ez egy ilyen keretet ad neki, tényleg, hogy ott van benned a veszély, és oda kell figyelni. Ez az, amitől ez nem gyerekjáték, hanem tényleg egy megfontolt felnőtt emberre van szükség. A legtöbb esés az abból születik, hogy elugrik az ember, meggondolja magát és fejre esik. Tehát itt nagyon fontos mindig, hogy össze kell szedni a gondolataidat, és tényleg megcsinálni, rákoncentrálni. Ha azt mondom, hogy ez egy abszolút függőség, az lehet, hogy rosszat jelent, de szerintem igen, szerintem az. Ez csak azért meg teljesen, aki ezt műveli. Talán túl közhelyes ezt így megfogalmazni, hogy segít, hogy leküzd az akadályokat, de lényegében erről van szó.